nem lett baj. Tárhely! Szép volt! Fönt vagy! Pál! Visszafordul? Nem akarom játszani, de szóval melyiknek már nagy szopát szép. Annyira éreztem, hogy egy nyomódba egyből megszakadt, ha átmentem egy újba, olyan fogott. Tárhely! Ott a vége! Na ott a vége, geci. Ez a Simonnak a vége, ott. Mindig ott van a baj a fánál? Gyökeres. Igen. A fánál, te buzi! Olyan jó mondom, hogy- vezet, te hülye, hogy ez tár vagy, Most baszott. figyelj, Úgy összeraktad innen ide. Ott is jó lesz. Hát oda van egy GPS, Hát mi a ezeket picsa? ismerjük már. Sajnos. De a muzsát nem rúgjuk meg. De csak nem